hogyan készült sorozatot. Amikor valóban működő gőzhajtású modelleket készítenek, egy kicsit újra teremtik a történelmet, hiszen ezek a parányi szerkezetek egy nosztalgikus utazásra visznek bennünket vissza abba az időbe, amikor gőzzel hajtott járművek uralták a vasutat és a közutakat. A modellépítőknek pedig nagyszerű lehetőséget ad arra, hogy egy kicsit kiengedjék a gőzt. Kell egy kevés víz, aztán alágyújtunk, és teljes gőzzel előre. Ez egy 19. századi gőztraktor miniatűr utánzata, és fantasztikus hűséggel idézi a múltat. A gyártás a kazánnal kezdődik. Egy hidraulikus prés folyamatosan kis sárga rézlapokat vág ki, majd a lapocskákból henger készül. A nyújtásnak nevezett folyamat során a fém szilárdabbá is válik. Egy lapos rézlemezből percek alatt egy henger lett. Most a két végét levágják, majd forrasztópasztát nyomnak a rézkupakra és beillesztik egy tartószerkezetbe. Ezután a pasztát rákenik a hengeres kazán belső részébe kerülő alkatrészekre, majd a kazánt és a sapkát sajtolással összeillesztik. A lezárt, sapkával ellátott kazánok egy égetőkemencébe kerülnek, amely megolvasztja a forrasztópasztát, és így a fedelet a hengerre forrasztja. Ezután fényesre polírozzák. A következő lépésben a kazánhoz sárga rézcsöveket forrasztanak. Ezeken keresztül megy a gőz, ami az aprócska szerkezetet hajtja. Most egy öntvényből méretre vágják a lentkereket. A lentkerék kiegyenlíti a kazánból jövő hőimpulzus különbségeket, így a szerkezet egyenletesen működik. A lentkereket erősen a főtengelyhez csavarozzák. Ellenőrzik a dugattyúnak a hengerben való mozgását. Ezután a többi szerelvényt is a mozdonykerethez és a főtengelyhez erősítik. A dugattyú szerkezet zsírozása segíti a csúszó mozgást. A működést most gőz helyett sűrített levegővel ellenőrzik, és keresik a lehetséges szivárgásokat. Ha minden rendben van, akkor felszerelik a kormányszerkezetet, ami az első kerekeket fogja irányítani, miközben a meghajtás a nagyméretű hátsó kerekeknél lesz, amelyek a modellt előre fogják mozgatni. A gőzgépes járművek általában hátsó kerék meghajtásúak. A hajtószínak nevezett húzal közvetíti az energiát a lentkeréktől a hátsó kerékhez. A kész modellt egy utolsó ellenőrzésre még egyszer a sűrített levegőre kapcsolják. Úgy néz ki, hogy a szerkezet már működésre kész. Már csak a tetőszerkezet hiányzik. A kis tetőlapba egy bordázatos mintát sajtolnak. Majd a tetőt befestik és a modellhez erősítik. Ezzel el is készült a múltat idéző aprócska modell. Ez a darab is a múltba repít bennünket, csak egy kicsit elegánsabban. Ez egy luxus túrakocsi. Ennél a modellnél a dugattyús hengert egy kicsit alacsonyabbra helyezik, és már indulhat is. Ezek a parányi gőzhajtású modellek azt az időt idézik, amikor egy motor begyújtása tényleg azt jelentette, hogy igazi tüzet gyújtunk és üzemanyagot égetünk.